Hi guys, itt Red Star jelentkezik, ez a Gacha Life szím ugyebár, és találtam egy videós, az a neve, hogy Lily the Gacha Heat, és angol videós, de nem tudom, hogy az első, második azt lehet csak a lány, mert hogy nem tud, helyesírás hibái vannak igazából, annyi a lényeg, nekem is szoktak lenni, pedig 4-es vagyok, nem mindegy, és Gacha Heat gyárt. Úgy néz ki, mert hogy ezen a Lily Gacha ír, és konkrét a karakterének úgy van leírva a neve, hogy Gacha H. pont, és szerintem ez a Gacha hitet jelenti. De mindenki, ahogy gondolja, Gacha Hell. De igazából én úgy gondolom, hogy nem túl jó munka ezt csinálni. Kezdjük a reakciót. Cuki az OC, az minden, amit tudok mondani. Miért kell ezt csinálni, guys? Miért? Az, a lány nem Gacha hit, szóval ide kéne hozni. Így hozzuk ide, guys, hozzuk ide. Guys, egyetlen egy dolgot tanuljatok meg. Sose legyetek Gacha hitek, mert a Gacha hitek lehet, hogy gyorsan, nagyon sok nézővel rendelkeznek. De ne legyetek azok. Mert én is nagyon gyorsan lesz sok nézőm, és mégis magyar vagyok, ő angol Gacha hit. Én nem vagyok Gacha hit, én magyar vagyok, konkrét ellentétje. Ne legyetek sose Gacha hitek. Gacha hiteket nem szeretem, nem leszek annak barátja, aki Gacha hit. Soha. Szóval nem hiszem, azt nem lehet megcsinálni. Ne csináljatok semmi hülyeségét, ne legyetek Gacha hitek, értetek? Ha együtt értetek velem, és megcsináljuk ennek a lánynak a karakterét, ennek a Lilynek a karakterét, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és nem tudom, mi lesz a videójának a következő részében, de remélhetőleg nem Gacha hitet fog annyira gyártani. Sziasztok!